vagy. Molyrágta pongyolát gyűrődéseibe bújt végtelen bozontot vagyok. Éhes lüktetésekből csillant gyöngykoszorút, szétgurult fényeit kutatom. Szálkát puha ráncaiban fürdő kósza napfényszigetet hajótöröttje vagyok. Borostás hableányot bíbor köntösben térdelő nyálát csorgató halottad vagyok. Lényettől megmérgezett és az örökké valóságba fagyott háremet vagyok. Füstös jégszilánk, ereszek begyébe dugult hószínta levélgubanc, megsárgult hónajkoszorú a korlátok tövén, mennyasszonyi menetbe tévedt halottas kocsi, rojtos szalámi vég, pegyhűt uborkaszál, tépet varjak, ragacsos hörgése vagyok. Úttesten szétkent madárlárnyomok, lüktető spirál az idő kapcarondjain, végtelen hómeződ vagyok, lekaszált rétjeid virághalmai vagyok, mosolyod könnyes rabszolgája, lehelletett véres lakomája, ágyadnak mérges buzogánya, könyörtelen álmaid vagyok. Magányod ünnepe vagyok, patkány gyomorba fulladt savanyú tortalapok óceán habjain pöfögő, combod alatt járó vagyok. Köldöködbe bambuszpalántázó, beszédes kertészet vagyok. Zárkózott nyíltörésed, orvosi műhiba mérget, fagyasztott konzerve vagyok. Pórázon tartott természetellenes vágyait keréknyoma, száraz kenyérből tartott lakoma, udvarra kiöntött borok füstölgő pora, a kor utolsó asszonya és férfia, a valóság és képzelet ostora, szerelmed és a mindenség zsarnoka, korhat fákon zöldelő por.